Francia rendőrrel ezredes vagyok, és bűnügyi és rendőrattaché itt Budapesten vagyok. A francia büntetőeljárást és a rendőrségi szervek munkáját ismerteti Gregory Monros rendőralezredes a győri törvényszéken. A budapesti francia nagykövetség attaséja szerint Magyarország és Franciaország akkor tud a leghatékonyabban együttműködni, ha pontosan ismeri a másik nemzet bírói, rendőri szerveinek feladatait. Gregory Monros szerint a cél ugyanis közös, a terrorizmus elleni harc. A francia rendőralezredes a toulouse-i merénylettel kapcsolatban úgy fogalmazott, a francia és az európai hírügynökségek szorosan együttműködnek, éppen azért, hogy azonosítani tudják az esetleges fenyegetéseket. Az attasé hozzátette, pontosan azért vagyunk ma itt Győrben, hogy megismerjük egymást, hogy a jövőben együtt küzdjünk a terrorizmus ellen. A határokon közös kapcsolattartó pontok felállítását, a belügyi attasék hálózatának kiépítését és a határon átnyúló bűnöldözés visszaszorítását látják a jövő legfontosabb feladatának a francia és a magyar szakemberek. Hogyha benyújtott vád után az elbírálás szakaszában nem találjuk az elkövetőt, mert hiszen szabadon utazhat Európába, és valahonnan Európa másik részéből kell előkeríteni ahhoz, hogy az igazságszolgáltatás érvényesíteni tudja az akaratát. Ebben nagy segítség a külföldi államoknak az ide tartozó szakemberei, az ide tartozó szervezetei, akik a felkutatásban és a hazaszállításban részt vesznek. A francia és a magyar bűnügyi szervek az elmúlt egy évben több mint 100 esetben dolgoztak együtt, ennek köszönhetően 45 személyt fogtak el a francia hatóságok közreműködésével.